Peti, régi 30 éves barátként üdvözöllek a stúdióban, ültünk már párszor a Forever TV-ben is, tényleg arról beszélünk, amiről akarunk. Na. És én meg azt szeretném, hogy veled a fantasztikus dolgok történtek. A legutóbbi, amit említettél, hogy osztályod lesz a Színművészeti Főiskolán. Igen. Ami egy fantasztikus dolog, és azért mondjuk azt, hogy nem vagy még olyan öreg, mint amennyire érdemes erre. Szóval azt is akarom ezzel mondani, hogy jó, hogy nem kell megvárni, hogy valaki megöregedjen, ahhoz, hogy végre átadhassd mondjuk, amit te tudsz. Szerettem volna én már korábban is tanítani, nyilván akkor tanársegédként, de akkor valahogy ez nem volt lehetséges, vagy nem engedték. Most meg fölkértek, és ez jól esik, 3-an fogjuk indítani, Oberfrank Pál, Ilja, Bocsánovszky, meg én. Tehát egy ilyen nagyon érdekes trió lesz az osztályt indító. Téged a Pali kért föl. Így van. Meg a Rátóti rektor úr, úgyhogy már meg is voltak a felvételik. Szerintem a diákoknál csak mi izgulunk jobban, hogy is lesz majd ez, de nem izgulunk természetesen, de van is kedvem hozzá, megmondom neked őszintén, tehát úgy van is közlendőm, meg átadni való információnk, tehát hogy így érdekel is. Egyszer már tanítottam a Gornagy Mária tanodában, vagy iskolában, akkor osztályfőnök voltam, most 3-an indítjuk, tehát majd meglátjuk, hogy megy majd a munkamegosztás, de a lényeg úgyis a gyerekeken van, hogy nekik jó legyen is, és színes és tartalmas. Téged hogy vettek fel a főiskolán? Hanyatszorra? Először szerintem szerencsém volt, meg bennem nem is fordult meg, hogy nem vesznek föl. Én egy kis naív vidéki gyerek voltam. A Debrecen. Tudod, tehát ott csomó országos szavalóversenyt megnyertem. Hát gondoltam, hogy hát akkor a legjobb 3-ban csak benne leszek, ha mostanában én nyerek szavalóversenyt. Persze a szavalás, vagy a versmondás, az nem fedi a színészetet, tehát láttunk már olyat, hogy valaki nagyszerűen szaval, vagy mond verset, és közben mégsem jó színész, és fordítva is. Hát vannak ezek a házasságkötő teremben meghívandó bácsik, akik szépen felolvasnak mappákat. Igen, tehát hogy nem feltétlenül fedi egymást, úgyhogy ez az én naivitásom volt, de valószínűleg voltam annyira gátlástalan, hogy emiatt meg se fordult a fejembe, hogy mi van, hogyha nem vesznek fel a 800-ból itt engem. És hát hál' Istennek így föl is vettem. Most azért kérdeztem, hogy most láttad a gyerekeket, hogy ott reszketnek, meg gondolom most is ilyen az aránya. Hát nagyon érdekes volt azért megélni. Igen, mennyien jelentkeztek? Most olyan 500-an a prózai szakra, és akkor abból 17-et vettünk föl. Hát azért az még mindig olyan. Az is azért még kemény, tehát 3 forduló. Csoda kell, hogy bekerülj. 3 fordulós volt. Meg hát sok minden, érted? Tehát az ember azért most egy picit már a másik oldalon ülve, egy csomó olyan mondatot, amit annak idején mondtak, és amit így ifjonci évvel, 20 évesen nem fogadtál el, alkat, stb. Ilyenek, azt most már az ember látja, hogyha van egy nehéz alkat, akkor vajon jót teszünk-e vele, hogy fölvesszük, vagy pont azzal teszünk jót, hogyha megóvjuk attól, hogy aztán később ne kapjon szerepeket, mert hány olyan szerep van, amit ő majd le fog fedni. Szóval nem könnyű, meg a felelősség, mert senki se tévedhetetlen. Tehát biztos, hogy én nagyon remélem, hogy legalább 90%-ig jól döntöttünk, de biztos van olyan, amit benéztünk. Pro és kontra, hogy valaki hát jónak látunk. Még 17, még egyszer legalább, akit fölvettél. Hát tudod, a legszívszorítóbb az tényleg a 3. forduló, amikor már minden második ember bekerül, és ott végül is 3-an mondtuk meg, hogy ki az, aki igen, és ki az, aki nem. Szóval nehéz döntés, sok sírást láttunk, de hát ez ilyen, hiszen egy évre legalább megmondjuk valakinek, hogy ő most jöhet, vagy nem. Volt olyan is, aki sírva jött vissza, tudod, hogy hallgassuk meg még egyszer, mert ő bármit megtesz, de ő ide szeretne járni. Most mit mondasz erre, tudod? Hát ez nem lehet, mert akkor a többi is azt mondaná, többi 400 is, vagy 450 is. Szóval ha egyszer ezt mondtuk, akkor sajnos ennek vállalnunk kell a felelősségét. Szóval érdekes volt, meg időutazás is, mert azért az emberbe följönnek, amikor ő felvételizett. Úgyhogy, de nagy kedvel vágunk neki szeptembertől. És hogy lehet ezt megosztani 3 felé?
Hát ez majd kiderül. Ugye már, tanítás. hát tudod, ilyen már ketten indítottak osztályt, vannak ugye ilyen legendás tanárpárosok. Kapás, Horva, persze, sokan. Kapás, Horva, igen, Székely Zsámbék is, a többi, tehát mondhatnám. Hárman az egy, szerintem unikum. Hát most ugye az íja, az biztos, hogy nagyon végén, izgalmas. Nem? Első végén van de már nem olyan a világ, Tomikám. Tehát most állítólag most már nem lehet kitenni az egyetemről senki. Már nem olyan világ van, hogy rosták vannak, hanem nagyon nehéz, hogyha valaki bekattan. Na most én arra gondolom, hogy hármatok közül egy. Ja, hármunk közül, ja. Hát szedd össze magad. Azt majd meglátjuk, igen. Úgyhogy, de biztos, hogy az íja nagyon izgalmas lesz, hiszen azért ő az orosz színház Moszkva Básolyba tanít, meg Cambridge-be, meg Bostonba, tehát gondolom, hogy elég jó szakember például, de hogy egyáltalán az orosz színház, ami hát azért világhíres méltán, azt, meg az orosz módszer, azt ő behozza. Én inkább az angol módszer, ugye én ott tanultam Londonba, és akkor a Oberfrank Pali meg nagyszerű, hát már nem tudom, 10 éve színházigazgató, óriási tapasztalattal és pedagógiai vénával, hiszen azért a színházigazgatás talán a legfontosabb. Egyébként az inkább pedagógia. Igen. Tudod annyi embernek a sorsát, felelősségét. Tehát szerintem, én remélem, hogy jól járnak velünk a diákok, mert mondom, csak az a lényeg, hogy ők belőlünk mennyit tudnak profitálni. De mondtad nekem, hogy most nagyon jó munkák vannak, nagyon jó filmek, jó szerepek. Igen, bár hát nyilván ez hullámzó, de most én úgy érzem, hogy egy jó hullámon ülök. Volt azért ez a Covid, ez kemény időszak volt. Neked is? Minden színésznek, tehát nem engedtek dolgozni. Hát gondold el, jogosan persze, hiszen itt volt a Covid. De és hogy, ugye te szabadúszó volt. Hát szabadúszó az, de az a financiális... Adtak valami, de hát legalább... Persze, ők kapták a fizetésüket, bármi, nekünk azért az nem, és ugye nyilván általában jobb szabadúszónak lenni, mert te választasz, nagyjából te mondod meg, hogy mennyiért, stb. Tehát nyilvánvalóan szabadabb és alapvetőleg talán lehet, hogy jobb is szabadúszónak lenni, de kivéve, na de hát ki gondolta, hogy valaha ilyen helyzet lesz, ne is legyen soha többet. De azért az úgy, amikor 5 hónapig egyetlen egy forintot se kerestem, és a csekkek így jönnek, tudod? Tehát, hogy így az úgy sem volt jó, de lelkileg. Tehát most gondolj el egy színésztársadalmat, amikor fölvetődik az a kérdés, hogy te onnan, te színész vagy-e, ha nem színészkedhetsz. Ha nem engedik, hogy gyakorold a hivatásod. Akkor te színész vagy, érted? Mert hát munkanélküli nem vagy, mert lenne munkád, csak hát ugye a helyzet miatt nem lehet. De ugye szerintem a jobb érzésű színészekben fölvetődött az, hogy akkor ő most egyáltalán színésze. Vagy csak valaki, akinek... Hát tudod, Amerikában ez könnyen mint mindent könnyebben elintéznek, mert gyakorlatilag minden pincérlány színésznő. Hát igen, de tudod, itt a nagy szív, meg csak éppen nem játszik. A magyar mélélek azért, tudod, mi ezen filózunk, hogy most akkor hogy van. Mert nyilván én aztán kitaláltam, tehát én nem unatkoztam, tehát írtam vagy 50 dalt, és rengeteg verset is, tehát minden olyat csináltam, amiből egy fillért se keres az ember, ami mondjuk szintén nem normális, de... Van, meg az örökké valóság. De így van, tehát elsősorban igen, amikor... A hanyadik köteted? 90 évesen, adja Jóisten, majd amikor visszanézi az ember, akkor azt mondod, hogy ja, rendben van, hogy azért nem kerestem egy forintot se, de na erre büszke vagyok, hogy ezt én megcsináltam. Hát 5 verses kötet. De most már van egy riportkönyv is róla, hát itt van most hozok neked majd belőle. Mindenki nézi, mert most végre van egy gyönyörű egy csontvári kiállítás, és tényleg a világ csodája, és akkor úgy elolvasod, hogy Csontvári egy képet se adott el életében. Hát ez a költészetem, meg a zeném, de hál' Istennek színészként azért ismernek is. És most például sorozatban Herendi. Igen, a Valami Amerika sorozat, abban egy nagyon jó lesz egy 10 szerepem van. Részes Valami Amerika. Így van. De hát ugye volt a Pepe, azt nagyon szerettem, az már 2 évad is volt eddig, nem tudom, hogy folytatódik-e, de ott én voltam a polgármester helyettes, és ezt nagyon élveztem, egy ilyen ízig-vérig negatív figura, és hát ugye tudod, mi színészek mindig azt mondjuk, hogy jobb negatív szerepet játszani, mert sokkal nehezebb megformálni, viszont talán
több lehetőséget ad, mint mondjuk egy hős szerelmes játszani, és azt mondja, hát szeretlek, én is, jaj, de jó. És ezt ragozzuk, nyilván túloztam, de egy Jágót, vagy egy harmadik Richardot, hiszen pont az a nehéz benne, tudod, hogy ne úgy jázd, ahogy Móriczka elképzelte a gonoszt, mert neki, tehát ő nem gondolja magáról, hogy ő gonosz. Az ember azt nem gondolja magáról. Tehát az ő saját igazságát meg kell keresned. Hogy ő hogyan gondolja, hogy ez így igaz. Tehát sokkal nehezebb szerintem leásni és megformálni magadban egy negatív figurát, vagy legalábbis én jobban szeretem. Úgyhogy ezt a polgármestert nagyon szerettem, és amit nagyon-nagyon várok, az most kerül bemutatásra, a Tündérkert, ez a Móricz, így van, és az első évad, 8 rész, hát szerintem szenzációs lesz. Tehát ez egy igazi, nagyon-nagyon profi megcsinált, így van, az 1600-as évek eleje, az összes ármánykodással, elég naturális is a film, ahhoz, hogy igazinak hasson. Hát valami szenzációs színészek játszottak benne, férfi-női színészek is, hoztak 8 olyan erdélyi színész még pluszba a szereposztásba, hát csodálatos embereket ismertem meg a személyükben, és valóban azok a karakterek egyszerűen nincsenek, nem nagyon vannak Magyarországon, tehát mielőtt bárki azt mondaná, mert persze tudod, rögtön beindult a ócsárlás, miért kell külföldről, hát ő ugyanolyan magyar ember, mint te vagy én, de olyan karakter eleve nem volt, meg azért, bocsánat, ne felejtsük el, hogy ez egy erdélyi történet, tehát tulajdonképpen egy szép gesztus is, hogy néhány tényleg zseniális és emberileg is nagyszerű erdélyi színész szerepet kapott ebben a sorozatban. Hát igen, de hát... És mondom, az operatőr, a Garai Gábor, tudom. Vannak ilyen hőzöngő hangok, de ezzel nem kell foglalkozni. Minden esetre mondom, ez izgalmas. Tehát velem nagyon ritka, hogy a olvasópróba eleve 2 részbe olvastuk el, ugye, mert 4 rész, meg 4 rész. És én hazamentem, és hajnal 2-ig olvastam az utolsó 4 részt, mert annyira izgalmas volt, érted? A velem elég ritka. Tehát azért tudod, hát azért néha szeretünk egy kicsit lazítani, vagy linkelni, de ez eleve olyan izgalmas a forgatókönyv is. És a képi világ, a kaszkadőrök, a csatajelenetek, szóval nagyon ajánlom mindenkinek. Ez majd a Dunán lesz. Láttad a Hadikot? Nem láttam sajnos. Én most megnéztem egy hete, és összetettem a kezem, hogy végre nagyon jó, tehát sok ilyen film kéne, és ugye ennek az ügynek nagyon árt, hogyha nem sikerül olyan jól egy film. De megmondhatom neked őszintén, ilyen, hogy fájt, hogy nem vagyok benne. Nem vagy benne. Még csak castingra se hívtak el, pedig ha valaki, akkor te tudod, hogy imádsz lovagolni. Imádok lovagolni, és azért valamennyire... Mondtad az alkatot is. Valamennyire tudok 30 is. 30 éve beszéltük, hogy hát nem vagy az a nyalkahuszár alkat. Hát nem, de azért lovagolni nem tudnak olyan sokan a színészek közül egyébként. Mondjuk a helyi hülye úrra a Üvegtigrisből. Szóval, hogy ha nem lennél volna már akkora barátom, akkor is azt mondanám, hogy egy ilyen pici szerep abban a filmben, amit egyébként mindenki kívülről fúj, és talán a legemlékezetesebb nekem a tiéd, a hülye úr. Szóval, hogy azért az egy tényleg színészi feladat. Hogy jó, de remélem azért nem ez lesz életem végén a legnagyobb szerepem, amit emlegetni fogsz, akár te is, Tomikám. Tehát hál' Istennek aztán jött a Beugró, meg még jó pár dolog, amit sajnos már nem néznek annyian, mert azért moziba mi magyarok keveset járunk magyar filmre. Nyilván ebben megvan a felelőssége, hát hál' Istennek, és nagyon-nagyon remélem, hogy sokkal több magyar filmet fognak a magyar nézők nézni, mert remek filmek készülnek, csak nagyon kicsi kis nézőszámmal. Nyilván ebben benne van a fogyasztási szokások megváltozása és a net, stb. De azért a mozi élmény szerintem azt én még, szóval érted, tehát az, hogy mondjuk igen, szóval többen kellene, hogy nézzünk magyar filmet. A színház? Színház az, hál' Istennek, az jól megy, azok a darabok lassan csúcsokat döntenek, de ezt senki nem írja le, ugye itt a újságíró társadalomra. Hát érted, tehát az, hogy a sör az jövőre 30 éves lesz. Ez 30. A Shakespeare összes rövidítve. És 675. előadásnál járunk.
És olyan, hogy változatlan szereposztásban olyan nem nagyon volt, de ezt így nem nagyon szokták leírni. Tehát amikor a legtöbbet futó 10 darab, valahogy abba se voltunk benne, pedig valahol az első harmadában kellett volna, hogy legyünk. Csak valahogy elfelejtik. Akkor ilyen rendszeren kívüliek voltunk. A görcs az is most már így van, regély és cselekedetei, de valójában a Biblia, természetesen azért tisztelettel, de azért szellemesen szerintem. Azt is most már 23 éve játsszuk, Kövek-Zsebben 22 éve játsszuk, azt és az ősember, a kis gyerek legfiatalabb darab. Rudolf Péterre, igen, azt nagyon szerettem. Tudtok egyeztetni? Időt. Tudunk, hát az a titkároknak a dolga, hogy egyeztessenek minket. Meg szeretjük is, tehát ez a havi 2-3-at a mai napig játszunk. Annak most lesz, képzeld, az 500. előadása, azért az se kevés. Úgyhogy, és mindig változik, és mindig dolgozunk rajta, tehát nem az van, hogy beállt valami, és akkor azt megcsináljuk, hanem mindig egy kicsit fejlesztjük, gondolkozunk rajta. És akkor a legfiatalabb szinte gyerek az ősember, az meg 18 éves, az most lett nagykorú, érted? Úgyhogy ez a 4 darab, hál' Istennek a nézők szeretete miatt, ezek nem koptak ki, tehát ezeket játszom, és aztán mindig jön valami fölkérés, ugye voltam a Operett Színházba, a Luxemburg grófja, azt nagyon szerettem, a Sir Basil, sajnos azt levették már műsorról, de nagyon szerettem, és hát mindig van valami, meg csinálunk is előadásokat, akár improvizációs, szóval ötlet az azért mindig akad színházilag, úgyhogy színházilag nem vagyok elégedetlen, Tomikám, tehát hogy így, ha azt mondják, hogy ennyit játszottam színházat, akkor azt mondom, most figyelj, a Koppánytól elkezdve a Hamleten át, a Sancho Panzáig, a Schweik, mindent eljátszottam. Érted? Tehát, hogy már akkor is azt mondanám, hogy boldog, elégedett. De neked nem elég semmi, tehát én ezt szerettem benned. Én már más szeretnék. Mindig panaszkodtál. Igen, most már jó értelemben. Talán kevesebbet panaszkodom, mert még mindig sokkal több van benne. Még az is kéne. De nem vagy egy befásult. Figyelj, eleve, tehát egy színész, az sose legyen elégedett. Igen. És azzal se, amit eljátszott, tehát eleve egy művész. Ha egy művész elégedett, csak egy fél pillanatig is magával, ott a vége. Ott a vége, igen. Tehát olyan nincs, hogy na, elértem a csúcsra, vagy elértem a maximumot. Hát ez nem, hát ami ma a csúcs, az holnap már kevés. Érted? Tehát szerintem egy igazi művész, most gondold, de nyilván nem hasonlítani akarom magam természetesen, de hogyha mondjuk Leonardo azt mondta volna, hogy hát már megvan ez a Mona Lisa, érted, hagyjuk abba, érted? Hát nem, hát az hajtja, tehát egy alkotó ember, az nem is lehet elégedett, egy igazi alkotó ember, és hát olyan csodálatos művészek vannak ebbe az országba, hál' Istennek, hogy van is kikről példát venni. Te neked nagy a munkabírásod, vagy mennyire nem alszol? Mondjuk, hogy most például mindenre bejött ez a főiskolai tanítás. Tehát hát most ugye nyári szünet van, ez az első nyár. Szeptembertől? Hát majd meglátjuk, mert ugye nyilván egy alkotó embernek azt is mérlegelnie kell, tudod, hogy mi a határ, hogy mennyi időt vehet el az alkotó munkától a tanítás, érted? Igen. Mert lehet úgy dönteni, hogy inkább afelé szeretnél elmenni, kizárólag, stb., de azért ezt mérlegelni kell, hogy és nyilván ez tapasztalat, hogy majd lesz-e időm mind azt az ötletet megcsinálni, ami még kb. Az a baj, hogy 200 évre elég ötletem van, érted? Amiket mindenképp szeretnék megcsinálni. Úgyhogy majd meglátjuk, hogy nekem hát te nem szeretnéd a szerepeket se elengedni, meg a felkérésekre azt mondani, hogy köszi, nem, hát tanítok, elég az nekem. Tehát nem az ember vagy. Nyilván figyelj, ez közben azért ez sok időt el fog venni. Biztos. De ugyanakkor egy biztonság is, hiszen lesz tanári fizetésem, úgyhogy majd meglátjuk. Ez. De nem, most nyilván nem ez érdekel benne, hanem a művészetoktatás. Hát ugye ott kezdődik eleve, hogy lehet-e oktatni a művészetet. Hát ez egy örök kérdés, igen. Mert hogy igazából nem. Szerintem. Tehát, hogy tehetséget nem tudunk adni senkinek. És akinek megvan. Technikákat, strapabírást, morált, erkölcsöt,
tanácsokat, tapasztalatot, mindezt át tudjuk adni, és ez nagyon-nagyon fontos is, ízlés, stb. Tehát mindezekben tudunk segíteni, de én nem hiszek abban, hogy ha van egy tehetségtelen nebuló a művészet terén, akkor abból csodákat lehet. Föl lehet, persze be lehet tanítani, de annak meg nem sok értelme. Nekem volt olyan barátom, akit azért nem vették föl 5-ször sem, mert hogy azt mondták, hogy maga kész van. Maga jó, kész van, na de hát aztán lett belőle egy félresiklott élet, mert, tehát, hogy érted? Magyarországon csak jó kell ez a diploma. Szóval ez is egy dilemma, hogy... Hát igen, bár hát ugye vannak óriási példák, legendák, Tordi Géza, neki sincs, mert abban az évben nem indult éppen színészosztály, mikor fölvették, hogy Latinovics, így van, tehát hogy azért tudunk ellenpéldát is mondani, vagy maiak közül Szabó Győző, Pokornélia, ugye, hogy hazabeszéljek már azért a beugróba, tehát azért nem kizáró, de nyilván egyszerűbb az út, hogyha valaki diplomát szerez, de látod, na ezekről a mondatokról beszélek, érted, amik jó, ez mondjuk pont egy ilyen bullshit, kicsit ez a maga már kész van, akkor adjanak neki egy diplomát, érted, ha kész van. De az, hogy valaki esetleg már öreg, azt én most tapasztaltam meg, érted? Tehát ha jön mondjuk egy 25 éves lány, érted? Akkor mire elvégzi, 30 éves lesz. Míg az átlag az 22-23 évesen már diplomával fog elindulni. Tudod? Tehát, hogy vajon megtegyük-e vele azt, még ha ő le is mond, van egy-két kivétel, akinél ez nem okozott törést, de hogy nem rosszat teszünk-e, hogyha pont a hölgyeknél, ami ráadásul még nehezebb, mint a férfi színészpálya, talán a nézők bele se gondoltak, de hogy ugye a hölgyeknek még nehezebb, mert ugye van ez a 15-től 35-ig tartó életkori adottság, a naíva, a fiatal hölgyek, stb. És aztán utána van egy szünet, kivéve a legnagyobb színésznőket, akik azért csak kapnak akkori szerepet, de van 35-től 45-ig nagyon nehéz a hölgyeknek, a színésznőknek, hogy mit játszanak, mert az anyaszerephez meg még fiatalok, tudod? Tehát, hogy az ott nagyon nehéz, plusz annyira hálátlan az élet, vagy talán a régi írók, akkor még ugye nem volt MeToo, meg semmi nem volt, meg egyenjogúság sem, helytelenül persze, természetesen, de hogy a drámairodalomnak a 80% a férfi szerep. Érted? Igen. Tehát igazságtalan, tehát igazából nem 50-50% színművész és színművésznő kellene, hanem valahol 60-70% férfi, és mert a szerepek mennyisége, tehát ezek tények. Most egyébként egyformán vettetek föl fiúkat, lányokat? Azt hiszem egyet több fiút vettünk föl, egyet több fiút, de meg kell, hogy mondjam, hogy a lányok érettebbek ebben a korban. Tehát azért a hölgyeknél nagyobb volt a verseny. És hát bizony a jelentkezők aránya is. Tehát kb. 2/3 annyi lány jelentkezett ebben az évben, mint fiú. Tényleg? Tehát a lányoknak nehezebb volt bekerülni, ez tény. És ez hát sajnos ez most így alakult. De általában hallom, hogy kevés fiú jelentkezik művészi pályára. Táncosoknál állítólag még sokkal rosszabb a helyzet. Tehát hogy nem eléggé vonzó a művészpálya. Igen, hát ma már belegondolsz, a mi gyerekkorunkban a minden volt, hogy egy Besenyei, vagy egy nagy színész. Igen, szóval azok példaképek voltak, őket, etalonok. Beülhetnék a fészekbe, és akkor nézhetnék most meg a celebek a példaképek, nyilván már akinek, de hogy mindenképp csökkent sajnos a társadalmi rangja az alkotó embereknek. Tehát, hogy ezen jó lenne egy picit mozdítani visszafelé, hogy egy picit meg az életpályamodell, tehát nyilván sok mindenről, de ez most nem egy szakszervezetis műsor, úgyhogy így aztán, és közben magyar színésznek meg csodálatos lenni, mert most gondold el, Amerikában a legtöbb helyen, vagy akár Angliában is, érted, hogy gyakorlatilag mondjuk van egy színházi szereped, és azt játszott 2 évig minden nap. Hát én megőrülnék, Tomi. Ha azt mondnád, hogy a Hamletet játszom, hál' Istennek játszottam, de hogy
azt se szeretném minden nap játszani, érted? Mert akkor ez egy favágás lesz. Akármennyire is lelkiismeretesen csinálod, az embernek föl kell tölteni. Gondold, egy magyar színész, én egyik nap Hamletet játszom, a másik nap Schweiket, a harmadik nap Koppányt. Hát mennyivel színesebb a mi kis színész létünk. Arról nem is beszélve, tudod, hogy nem kell tagozódnunk, hogy én most filmszínész vagyok, vagy színházi színész, mert tehát az amerikai színészek, angolok, hogyha forgatunk együtt, el se hitt. Persze, nem is tudják földolgozni, de hogy te egyszerre 6 darabba játszol egy hónapban. Hát mondom, bizony apukám, és ez most már kevés is, mert a Víg Színházban 13 darabba voltam benne egy hónapban. Egyszerűen nem is tudja fölfogni. Hát ugye állítólag Laurence Olivier egész életében színházban 14 szerepet játszott. Csak hát azokat ugye több év hosszan. Hát nálunk meg, aki 100 színházi előadásban nem játszik színész, hát az nem is színész. Mit tudom én, élete végéig mondom, érted? Tehát, hogy nekünk rendkívül színes, meg még ott a szinkron, tehát, hogy ezt, mi ezt mind egyszerre csinálhatjuk, hát ez aranyélet. És ráadásul magyar művészileg aranyélet. És magyar nyelven. Hát arról nem is beszélve. Mindenféle nacionalizmus nélkül. Persze, és reméljük, hogy minden egyes filmmel és színházi előadással egy picit újra reflektorfénybe kerülnek a drámaíróink, hát micsoda költőink vannak, Tomi, hát a József Attilától, az Adinát, tehát csoda, érted, a magyar nyelv eleve, és nyilván a színész az meg a nyelvnek a szolgája, és gyakorlatilag reklámembere, hiszen én például magam részéről, érted, iszonyatosan szeretném még jobban visszahozni a verseket, a verseknek a szeretetét, mert az is egy picit, tudod, az is ott a rendszerváltás után egy picit süllyeszt, most nyilván ezek általánosító szavak, de hogy el lettek felejtve. Ha belegondolsz, hát nyilván a kommunizmus alatt a verseknek 2 fenekük volt, azzal lehetett valami áthallásról beszélni, tehát ott valami iszonyatos közösség formál, hát egy verses kötet 8-10-12 ezer példányban jelent meg, Tomi. Aztán jött a rendszerváltás, nyilván nem volt különösebben mi ellen forradalmárkodni, meg áthallani, és valahogy úgy elfelejtődtek egy picit a versek. És pont a magyar költészetnek olyan hihetetlen, érted, tényleg, ha bármi bajod van, vagy örömed van, vagy bánatod, elővesz egy József Attila kötetet, és ott van a válasz, érted, meg az aznapi muníciót, tehát, hogy na, nem kell többet azt hiszem ajánlanom a magyar költészetet, mert nyilván így is önmagáért beszél. Hát örülök, hogy láttalak, és... Ma vége is, vége is. Már most jöttünk bele, Tóika. És örülök, hogy a helyeden vagy. Szóval... Hát, még az még nem az, de azért van fejlődés. Köszönöm szépen. Én köszönöm.